Kint vagyunk Fóton. Látjátok. A mai küldetés csukázás lesz. Végre az éven először ki tudom hozni a nagy csukás csalikat. A időt tekintve minimálisan szeles idő van, de megpróbálok valami. Megnézzük ezeket a választócsörköket, hát hogyha fogunk vele valamit. Ezek eléggé a felszín közelében mozognak. Felszerelésnek a 30-100 g-os dobosúlyú casting botomat hoztam, ez a Schwarzonker Black Series Pro, ezen rajta van egy Curado 301-es HG orsó, 30-as fonott, vagy 34-es fonott, azt hiszem, pont a csalik mérete miatt. Nagyon szép csillogós dologgal kezdünk, hogyha ez túlságosan nekem ezzel jobban lennék. Kicsit matt színűvel. Kezdek a mattal inkább. Talán az jobban is illik ide. Van egy kisebb szerkót és egy kisebb multisbotot. 721-eset, és azon meg kisebb ilyen chatterbaitek meg ilyenekkel fogunk dobálni. Aha, elég szeles idő van, ez jó. Csak legalább étvágyuknál lesznek. Fék megvan. Ezt is megnézem itt a part menti, mert itt is akad valami halacska. Persze! Mit talált? Micsodát? Ez egy tuskó, ha nem veszik. Tuskó. Ráment a bosszatás valahogy híve. Jöjjön, nem csak mondta a vízbe. Nem a vízeket, vigyázni kell. Arrébb tegyük? Odaról után. Na ez valakinek a fejbe esik. Csak ide. Így jó lesz, ne? Így jó lesz. Jó, vigyázzon, engedje. Köszönöm. Ja, nincs mit. Nem, délután jön az ember fordul. Nem látom, itt van egy ágyba, ahol az ember is kell. Hát igen. Nincs itt. Társadalmi munka kipipálva. Na, ezután a kis szeszeret után visszahorgászok. Hát igen, ilyen tuskók vannak a vízben. Csalicsere következik. Azt hiszem ez egy 50 g-os Schwarzonker Tail. Vettek Tail Junior, nem is tudom már melyik a neve. Ennek a csőnek a lényege az, hogy ez nem igazán merül, tehát ez inkább a felső vízlöszöknek az 1 méterében mozog. Mivel próbáltam kanalat, sima wobblert, azokra semmi nem volt, és megnézem ezt.
Szóval itt az ideje lecserélni a szerkót egy kisebbre. Leraktam a nagyobb csukásbotot, elővettem egy Megabass Levante 721-es. Jó. Milyen csalikkal próbálkozunk még, amik ilyen kisebbek, és erre a botra valók. Elsősorban ilyen chatterbait-eket szeretnék kipróbálni, még nem láttak vizet, ezért is várom, hogy fognak produkálni. Ezekben van ilyen természetes színű, van ilyen rozsdás megoldás, ilyen barnás, crow imitáció, rajta egy jó hosszú trailerrel. Van egy-kettő, ami piszok nehéz, ez a Rikito Neon és ez a barnás kékes színű, ezeket nem fogom használni, de ezeket, mert még pont fel van egy kötve, azzal eredünk a csukák nyomába. Na nézzük! Ez hal. Ajjajjajjajjaj. Ez az. Ez megcsípte. Megcsípte. Ojjajjajjajjaj. Kellett a szerkócsere. Húz. Jaj, ez mi ez? Jaj, ez bébi csuka. Na, egy kicsit finomítani kellett a szereléken. Inni. Ez egy jó 40-es csuki. Hát, hogy inkább 50-es. Minden esetre menjen gyorsan is vissza. Ennyi elcsön. Király, azt hittem, hogy haltalanul fogok hazamenni. Sziasztok! A tavalyhoz képest nehezedett a pálya, és a második caliggal sikerült halat fogni. Mai napnak is a tanulsága, illetve ennek a tónak, hogy mindent meg kell próbálnotok. Mindenféle csalit bedobni, ami nálatok van, mert valamelyik működni fog. Valamelyikkel meg tudjátok fejteni azt a kódot, amire aznap a halak, és inkább a ragadozók harapni fognak. Köszönöm, hogy velem tartottatok, és egy dolog, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, és dobjatok a videóra egy lájkot. Sokat jelent. Köszi, ciao.